I can't put down the cup. Az indíciókodoktól. Sipping on promethazine. With lean I fell in love. I can't put down the cup. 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 Sipping on promethazine. With lean I fell in love. I can't put down the cup. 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 Got kicked out of me. Sziasztok, elindultunk nyaralni. Indíció nyaralás első bejelentkezése. Ott lesz gyufászat. Dácsa. Lesz gyufászat nyaralás még a húr. Nem számítottam, hogy... De nem tudom annyira pontosan így kivágni. Nekem szokott. Igen. Köszi. Utaltam akkor ezzel. Te is vigyázol magad. Puszi, szia. Jó. Szia. Nem mondom a születésnapom. Oké. Oda nézd semmit. Köszönöm szépen. Oda nézzenek. Azt kérdezték meg, hogy a WC-be hogy kell le. Hogy miért kell szar egyszer látni? Hogy hova kell szarni? Hogy aztán kell szarni? Igen, először azt, hogy hova kell szarni. Felhívták semmit, azt mondott annyit, hogy olyan válaszol, hogy semmi egyezik. A WC-be azt sem osztatások, azt megkérdezték, hova kell szarni. Ki kérdezte meg? Tesó, mert ott volt Mert hogy hova kell szarni? Ja. Madárjáztam. De jó! Mi az valami oázis? Itt vagyunk egy nigériai vonaton, vasúton. És itt drónozhatunk. Itt van a csapat, teljes a csapat. Teljes a csapat. A Csúlák Tamás, a Kovács Ákos, az a két csávó, legnagyobb zeneművész. Meg a kupluk Petty. Mindenki itt van, aki számít, a csajok meg az autóval elkül. Egy kis bejelentkezéssel készülnék, hogy képzeljétek el azt, hogy a borsodi már nem tartalmaz kukoricát. A borsodi csak árpamalátából készült alkoholos sörtermék, úgyhogy mindenkinek csak ajánlani tudom, hogy a borsodi sörgyártó üveg által készített sört bátran fogyassza, nyugodtan. Borsod, Diós György csak piros-fehér, és te Diós Győri vagy? Írd meg kommentben! Tiszta szívemből! Tiszta szívemből! Tiszta szívemből! Tudod ki lesz Pacim még? Kicsapódott elkönyvnyel. Tudod ki lesz Pacim még? A Takács Gabi, mezőkövesdől. Malajti! Nem ő volt a rasszista? Azt mondta, nem, az a Kultúra Attila volt. A Kultúra Attila! Ne tépked! Hogyan De tényleg, de honnan tudjuk egy... Azt mondta, utálja a cigányokat. A Kultúra Attila. Pedig jó játékos. Nagyon jó játékos. Vassastól kezdve. A Balajti tudjátok mit csinált? Cukrászdát nyitott, Balajti cukrászda. Miskolc? Itt Miskolcon? Hát Miskolcon meg az ország többpontján. Aha. De hol lehet jó cipőt venni? 3000 ér már lehet. 3000? 3000? Hol? Én vidékre járok piacra. Itt is lehet a Zsarnain. Egészségére az összes indíció követőnek. Ezt majd légy tükrözd már meg, nehogy már így tedd bele a videóba, hogy borot vendi. Jó. Jó. Bazd meg, mindig nem tudom hova kell nézni. Oda lent a sarokba, bazd meg. Hogy van ez már? Nézd meg. Nézd meg. Nézd meg.
Így jött egy veszélyes bácsi, egy veszélyes bácsi, egy kurva veszélyes, nagyon kopó, egy kopó, egy igazi kopó. Mondok nektek valamit. Mondok nektek valamit, tudjátok ki nagy játékos még? Viteszki Attila, meg tudod ki a Spacibék, a Takács Gabi, mezőkövező, Takács Gábor, Takács Gabi. Nincsen 500 forintotok? Elég 300 is. Kaját akarok menni gyerekeknek. Hány évesek a gyerekek? Hú, bazd meg! Azt mondtad el, hogy... Ennyit mondod, hogy hú, bazd meg! Azt nem tudta megmondani. Nem nincsenek gyerekek. Szerintem. Kérsz? Igyál már, mert nem fog elfogyni. Ez figyelj, srác. Ezt figyeljétek. Sátra jó, ugye? Oh my god. Fokhagymás garlic. I love. Itt vagyunk egy vonatversenyen. Most versenyzünk egy vonattal. Várjál, mert most ráközelítettem nagyon a... Itt versenyzünk, vonatverseny. Booking.com? Trivago. Átveszed még el még, ugye? Persze. A fejbe mennek a hang. Hát bazdok. Ez mik? Ez ki ez? Ez a stúdió szekrénybe. Üdvözlünk mindenkit, sziasztok! Ez a legújabb rész, indícia, bogás, nyaralás, vlog, Sing 69. Üdvözlünk mindenkit ebbe a szuper videóba. Ez az eleje, ha nem, akkor ez a vége. Találhattok majd ezekben a videó részekben szerencsétlen faszakó kutyákat. Csúnya beszéd warning. Itt vagyunk a sztár barátommal, a sztár haverommal, jó, de szar a fej, nem vagy, itt vagyunk a sztár barátommal, GVM-mel, itt vagyunk a sztár haverommal. Megmondom nektek a tutit, hogy indul a nyár, indul a nyaralás, köszöntünk mindenkit, tartsatok velünk! Indul a nyaralás, A véleményem kinyilvánítsam? Mi a faszomnak itt ülsz, bazd meg, ilyen 48-as zokni, bazd meg, szőrös zokniba, bazd meg, hát a faszom hosszú geci zokni, bazd meg, kurva anyám, bazd meg. Ez igaz? Jaj, ez igaz. Na mit iszunk? Whisky? Társat ez ki. Mi van? Párséka. Mi azt beszéltük, hogy tele fogjuk zuhanyzót pakolni, izével, raktárba fogjuk használni, támfülbünk. Meg púposra szarjuk a lécét. Igaz, Barti? John Reed. Martin, vagy Martin? Hogy már meg a szobánkban egy kólát, légy. De ez már megszokásból jött, vagy valami. Ennyire mesteriet nem lehetett ezt tudni.
Ja, persze. Kérhetek egy kis visát? Öntsük? És nem sikerült elvenni. Zárd be így a hűtőt, Pisi. Meg feles felnőttétek, mert fejem baszottam. Ez nem biztonságos, mert ez megindul. Tegyétek onnan a felest. Mindjárt elejtem. A kurva életbe már beleültették a fejembe ezek faszok. Mi van azzal, hogy Bartán? Semmi rossz. Eljutottunk ide a mai nap folyamán. Én keverem Marton. Mondjak egy toastot. Ne hívjat apám Bartannak! Toastot mondok. Láttam, Itt látsz! Ble! Nekem volt egy nadrágom, csak sárga volt. Már nincs meg. Jobbának meg van. Seges vár, meg Mi? Sajtgomba? Seggombát! De nem sajtos gombás izé! A borbadosz a hamburger ebben volt benne! A szobámba találtam a földön, azt megbe beleraktam. Látod meg amúgy igen elengedtem magam, meg amúgy vicceleltem, vagy valami jó vékony vagy csávó. Veszi? Az van, hogy úgy állapodtunk meg, hogy az első nap kevesebbet fogunk videózni, és beszeretném mutatni nektek, hogy mit találtunk, egy easter egget a szobában, amit péntek Sulmók hagyott itt, aki nem itt lakik. Én ezt szeretném nektek bemutatni. Figyeljétek! Paprika paradicsom. Ipapai fasz. Azt mondják, hogy komolyodjak meg. Paprika paradicsom, ipafai fasz. Ez melyik rész? Ez melyik rész? Ez melyik rész? Kreszmákolás után! Ide is. Nagyon jó videó, vadászpuskát! Kreszmákoltam! Szétkreszmákoltam a fejét! Mi a faszod a fejével az arcát? Tiszta kreszmák az arcát! Na, hogy már egy jó videó, vadász! Úgy lehetett ki, hogy kreszmát. Smegma boy. Tudod miért? Aha, várjál? Egy kicsit talán. Tudod miért? Mert a P1-bennek a kamerája nem olyan... Gyere! Te nem vagy normális. Mondd el, milyen volt először belehugyozni a vízbe. Egész jó érzés volt. Szintjén. Jó meleg volt a húgyom a hideg vízben. Felveszed nekem egy 5 kilót pályát? Á, nem merem. Betya felveszed, hogy nem pályám ki onnan aztán. Ebben van a kóla. Szalámi. Massalani. Megy a cica, naci, foxi, koci, meg a koci. Cincin, megét, én, viszonylag a naci. A fejemben ültették egy uralkodás, adás, egy én szíves szólj, hogy halálszor. Ez egy jó kombó így. Itt meccsezzünk, man. Sziasztok! Második nap a 4-ből. Egy 4-es skálán ez a második nap. Csináltunk egy Herbie-féle turbólevest, csak ez indícia féle. Van benne paradicsom, meg Sírkehús leves. Sírkehús leves. Szerintem nagyon finom amúgy. Szerintem nekem egy jó. ilyen Nekem jó. 4-es skálán egy ilyen 1. Hát Nagyon én szép. nagyon Alapból paradicsomot lehet csak érezni. Nekem, és az nekem baj, mert én nem szeretem a paradicsom levesse is. Tudni illik amúgy rólunk, hogy ő nem leveses, én igen. Nekem a Imádom leveset, a levest. te imádod. Meg Én leves is imád minket. Én Na, is nekem szeretem. a leves az ilyen 10/9. Ezt, ha pontozni kéne,
10/8. Nekem 10/8. Nekem jó volt. Nekem amúgy nagyon jó volt az a rész, hogy elsóztuk, mint a picsa. Biztos. Ezt itt hagyjuk, ez mindenki levese, és megfogjuk. Ilyen sót rakunk. Vagy ilyen kis kedvesek vagyunk, hogy mindenkinek főztünk egy adag levest. Ebből mindenki ehet. Ilyen kedvesek azon nincs. Na nézzük. Na jó, vigyük, hogy szedjük ki szerintem. Nem is az a terv, hanem az a terv, hogy a negyedik napon le fogunk dugni a levestet. Itt azonok ki vagy barna, a leveseket szétjük talán. Most olyan volt is arra is, akkor forró levest a kopaszra. Forró magor. Nem forró magor? Forró levest a kopaszra. Forró, állj meg magor. De a WC tetejére ne rakjuk. Azt még lehet átüti. Ott lesz? Ott lesz a kicsiket. Majd Martinéket meglepjük, nem mondjuk. Igen, meg fogjuk kínálni őket. Mi még megyünk egy másodikat eszünk, de azt már pénzért. Jó, hát még meg kellene de ott is lehet csinálni. Hol a más filmbe etted? Megettem. Kocka cukrot fogyasztjuk bátran. A fogyasztóvédelemben. Rakok a sörbe egyet. A sóba egyet. Most vásárolunk majd ételt. Milyen elegancia helyre megy? Azt. Hát lehet. Zurák párti lehet. Nem, mert már egy bassza a lábra. Ki mit csinálunk? Fiús lányka. Húzd egy gomb. A gyerekkel írja. Bignek igaz. Olyan bignek igaz. Szerintem nem. Ameddig nem kap el az érzés, ami fogvattak mindörökké. Nem lesz hideg a pulóver. Nem tudom. De szerintem vissza. Elkapott engem az érzés, és ami fogvattak mindörökké. Na most figyelj, mert itt jövök én, a dalom is szívből jön, csak a zene volt mellettem, mikor annak az embernek sem kellett. Én kedden is abban leszek otthon. Akiért mindent megtettem, soha nem volt egy támasz, mikor azt éreztem, már minden fáraszt. Nagyon kaotikus. Egyetlen együtt szerettem igazán, anyám! Ha kellett szólni, mindig Moodira mentem. Sziszka. Rossz emberekben, de ő nem volt rossz, mert ő nem volt rossz. Boltisza soha nem volt rossz. Boltisza a legjobb mémgyáros, Kristóf a Black Szánostok. Yeah! Mert én megmondtam, a percukrat mindig orron szívtam. Jó, Tiggity fuck fuck shabba blue. Chaka daka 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 very very. Big up train up on the go. Very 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 on the go. Az a baj amúgy, olyan, mint hogyha az alkohol befolyásoltsága miatt lennénk ilyenek. Várjál! Mint az alkohol befolyásoltsága lennénk ilyenek, csak mi a baj? Alapból ilyen geci hülyék vagyunk, bassz meg a széjjel, basszuk mindenkinek. Hú, de hülyék vagyunk! Hey! Indul a buli! Gyerek, így fényetek, így van, egy Fordulj meg!
Étkezni fogunk, genyó! Adulj meg magát! Adulj meg magát! De jó légiósajatban, mint egy pácirozott a kácsfát. Vagy mit állsz? Egyen már meg a főcsövet, genyó! Egészségért, egészségért! Újra! Újra! Dame a pinolé! A pinolé! A kurva anyám se benne 800 forintért borsodik. Igaz? Kínomban a színpadon Csináljátok már azt, mit... mindig kéne, még egy csak nem lehet, mert nem lehet, hogy túl sokat ittam ahhoz, és pedig rá. Van egy olyan csajszi, azt mondta, úgy jár egy szórakozó helyre, hogy nem iszik semmit, csak egy csavaros, kupakos Coca-Colát, bazd meg! Egy köcsög, mert hogy a poharasat azért nem iszik, mert csinát beleöntik a csinát. Hallod, pinolé? A pinolé! Márkinő, csak már nem vettünk. Jó, már nekem most. De és csak oda fel. Hova? Mi az? Mi van? Mi az, hogy mi van? Ez? Milyen hülye vagyok? Ez. A hülye ilyenek vagyok. De úgy, hogy minél tovább nézem, annál viccesebb, hogy ott fog. Kellett volna egy ilyen paprikás, szaláros kenyeret? De csak óvatosan. Csak tánc. Én lebasszom itt. Engem nem érdekel, én itt nem fog. Vagy nézd ide. Na egy Simocskát, igyunk már meg, genyó. Nézzétek itt a videót. Van fej? Nem nézünk. Mi csináljuk a videót? Fáj a fejünk. Ígyunk meg. Mint a ízés, Kori. Hátra kell ezért. Egy kis kicsit. Nyúlmász meg Folyatásére pénzzel. Eltulajdonítottad? Új, herze, aha. Ne csináld köcsök, hát mindjárt összehányom magam. Ilyen? Mi? Te ki élsz? Indícia, kocsma, konyha. Konyha, tartsatok velünk. Mai menünk tojásos tészta nagy fodrocskából. Nézzük meg a mai főmenü alapanyagokat, tehát tegyük ki. Fodros, nem is fodrocska basz meg, hanem mert fodros nagy kocka. Egészségetek rá, optikai stabilizátor. Van, aki más teszi. Hát ezt soha ne csináljátok a kanálon. Nem írom. Most megterheljük a vízvezeték csőrendszert. Kérhetnék egy törnünk el. Mai reggeli találmányunk. De szeretem a teját. Hallod, kurva finom geci.
zenét nem raktuk, hogy is izével. Így szagadtunk, fröccsöztünk, borozkodtunk, elfáradtunk kastélyre, ott hagytak minket, 3-an ment, 3 indíciatak indult haza. Akkor Dumával történtekről összeverődtünk egy pár alkesz csávóval, akik tök jó arcok voltak, Dwayne Johnson, Derrick Rose. Összeverődtünk, hazamentünk, aztán meg széthánytam a WC-t. De közben kellett szarni is, leültem kakálni. Utána hányni kellett, csupaszon fetrengtem a földön. Levittem először a teljes WC ülőkét, majd amikor nagy nehezen visszatettem, akkor rázáródott a fejemre a WC ülőkkel. Úgyhogy ez egy ilyen éjszaka volt, de ezek vagyunk mi. Nem igaz, de igaz. Nem kell. Olyan jó volt, hogy megfürödtünk a levessel. Végig kínáltuk indíciát. 4 perc. 4. Nézzük meg akkor az alapanyagokat ismét. Kurva anyád, az fasztad. Új, valami szőr van benne, geci. Jaj, nem hallod, jó! ez valaki... Hát de attól csak finomabb lett volna, nem kell. Franceschinek a fejét amúgy be fogom verni kőbaltával. Történt egy olyan dolog, hogy kicsit nem volt jó valami, aztán feljött, ami lement, ki is jött, és Franceschi olyan kedves volt, hogy nem várta meg, még leülök, azután miután kiengedtem, hogy megigyam, hanem kiöntötte a rákba. A vides kurva anyád, az meg, ez a disznó. Úgy fornak itt, mint az indulatok. A tésztát leszűrjük, majd hidegvizes áteresztéssel állni hagyjuk. A leszűrt tésztát visszatesszük az előző főzőedényünkbe, amiben ugye megfőztük, majd alacsony lángon, olvasztott vajjal, esetleg margarinnal megpörköljük a tésztát, hogy kicsit roppanósabb, kicsit olaszosabb ízélményt érjünk el. Majd ekkor a felvert tojást szépen hozzáadagoljuk, és fokozatosan kevertetjük az egészet, ízlés szerint só és bors. Só és bors adagolható hozzá. Amit ajánlani tudok hozzá, az egy édes jégsaláta. Pinolé. Pinolé! A börtön ablakába soha nem süt be a olyan, mint a légynek a szeme, Goggles, a légynek a szeme, Fly Eye. Ilyen Flynak ilyen lehet a szeme, bazd meg. Pár szőrszál van benne, azt kiszedem. Na, fodrocskámat, te bántsagy, bazd meg. Jön a lét, az természetesen így van. Jön a lét, az így van. A családi tékünkból beszélgetés részek így voltak, mindig feljövet. Nem tudom, az emberek is így beszélgették egymásnak. És akkor néha oldotték, és akkor néha így interaktáltak az emberek, és akkor távolra bevágták, hogy ilyen beszélgetést. Ez egy tanyás intéz? Ja. Vagy egy Hector meg? Teás tanyás. Hector. Na. Francesco-t. De.
Vagy cenzúrázok. Mä vain tahdon pitää hauskaa, mä en kai ikinä. Taida aikuiseksi kasvaa, enkä sitä halua. Mä vain kuljen vilkeä silmät kulmassaan. Niin mä voin itse pestymään. Mutta ei kai ikinä. Ja Chevistä, niin mä vain tahdon pitää hauskaa, mä en kai ikinä. Taida aikuiseksi kasvaa, enkä sitä. Amúgy ezt senki nem vette észre, de én észrevettem, hogy Franceschi, aki majmolta a M. Bartant, Sebi letolta a gatyáját, bazd meg, de becsúsztatta a kárja mögé a bazd meg. Becsúsztatta a kárja mögé, bazd meg, és egy evening bone. Bentre jelentkezünk, azért, hogy beérkeztünk. A nap is tartalmas volt. Holnap nem megyünk sehova. Bótba, meg ilyesmi. Helyette megnézünk 3 Metal Castiel videót. Ja. Meg Szefi Korni. Holnap, az utolsó nap, amit itt töltünk. Hétfőn indítunk haza. Ti aztok majd kajolni oda lentre, ami itt van előttünk? A jurta, ilyen. Tudjuk, mennyire pénzes. Inkább ezen szarvasan megyünk, így tegyek. Mi nem megyünk. Szarvazsemlés teszik inkább. Igaz. Azt mondta Peti anyukát, hogy ez az étterem jobb is, meg olcsóbb is, mint amik bent vannak. Viszont látom. Kristóf kérte még egy kutyaszület, kolbász. Nagyon szeretném Nápolyt ez csávó. Szoktam vetni, lefogulok. Nem vagyok kemény, basszom, vágom ki az apám. Szívra ne szívom a pipám, nem ütlegedi az epám. Hazám, szónoklat, kizárólag magam adom. Sokkal tartozom pínek, de nem nő meg a kamatom. Nem tartom zenének, hogy mekkora a faszod. Hadd el magad, osztalán lesz belőle egy 500-as sor. Voltam már jobban, de az nem volt ilyen jó. Voltam már jobban, de az nem volt ilyen jó. Voltam már jobban, de az nem volt ilyen jó. Apa, voltam már jobban, de az nem volt ilyen jó. Voltam már jobban, de az nem volt ilyen jó. Voltam már jobban, de az nem volt ilyen jó. Voltam már jobban, de nem volt ilyen jó. Apa, voltam már jobban, de az nem volt ilyen jó. A lábazások mennek! A lábazások! Úristen! A lábazások innen! A lábazások mennek, bazd meg! A lábazások! Noisy boy. Boysy girl. Rendező Éjfélesi. Producer Smelly Spicy. Gyártásvezető Kupló Péter. Írta és előadta Tintek Surmó. A hangfelvétel a Boltiszan stúdió megbízásából készült a Bogácsi strandfürdőn. 2023. A másodiknál is nagyon kék dolog, hogy Smelly Spice-hez. Érdekel, hogy ki tudtam mondani, hogy